Főnök, van itt egy gyanús vízumkérelmi ügyen Magyarországgal. Félünk, hogy nagy halról van szó. Értesíteni kellene az FBI-t. Mit tudunk a gyanúsítottról? Szépkörüli hölgy, rendkívüli szépsége magas intelligenciával párosul. Több nyelven beszél, és professzionális kiképzésen esett át. Könnyen teremt kapcsolatot, és hamar bizalmába férkőzik bárkinek. Játszmája az elesett nő stratégia. Kiszolgáltatottságot színlel, és így a segítségére sietők a hálójába kerülnek. Ez a legfélelmetesebb játszma. Erre csak a legkiválóbb titkos ügynököket készítik fel. Hallottam is valamit a CIA főnökétől, hogy van Magyarországon egy páratlan tehetség. Mata Hari óta nem volt ilyen kényű. Úgy nevezi mindenki, hogy Rica. Ad Rica. A 003/3-as ügynök. Mit tegyünk, főnök? Értesítenem kell az FBI főnököt. Ez már meghaladja a mi hatáskörünket. Mr. Cooper, Phil Pino vagyok a holland nagykövetségről. Úgy hiszük, Rica, Adrica, magyar 003/3-as ügynök próbálkozik nálunk amerikai vízumkérelemmel. Mit tegyünk? A hétszentségit. Tudja, mióta keressük őt? A legjobb ügynökeimet állítottam az ügyre, de eredménytelenül. Rendkívül veszélyes személy a 003/3-as. Képes a szemével is ölni. Nem engedhetjük a kezeink közül kicsúszni. Mi legyen a terv? Ne. Mindenképpen be kell hívni vízumügyben a nagykövetségre, és ott majd lecsapunk rá. De értesítenünk kell erről az amerikai elnököt, mert valószínűleg a 003/3-asnak a célpontja az elnök. Ez a legtitkosabb nemzetbiztonsági ügy, úgyhogy teljes hírzárlatot rendelek el. Nehogy elrepüljön a madárka. Rendben. Én is felveszem a golyóálló mellényemet már most, mert Adrica ügynök hihetetlen veszélyes. Mr. President, Itt Cooper az FBI-tól. Történelmünk legnagyobb katasztrófája előtt állunk, ha nem lépünk időben. Miről van szó, Mr. Cooper? A világ legveszélyesebb ügynöke akar bejutni az országunkba. Melyik államban? Evakuálják az embereket. Sőt, még a szomszédos államokban is teljes kitelepítést rendelek el, ha ilyen veszélyes. Erre egyenlőre még nincs szükség, mert úgy tűnik, a holland nagykövetségünkön elkaphatjuk őt a napokban. Ez nagyszerű. Én is action közelben akarok lenni. Azt hallottam, hogy páratlan szépség a magyar ügynök. Megnézem, és ha tényleg olyan szép, akkor a Fehérház börtönébe zárhatom, hogy időnként gyönyörködhessek benne. Sőt, az elnökválasztási kampányomban felhasználom, mint Amerika legveszélyesebb ellensége. Bizony, elnök úr, még Osama Bin Ladentől is veszélyesebb. Rendben. Akkor lemondom a Putyinnal való találkozómat, és utazom Hollandiába. Daragolj, Putyin barátom. Itt Obama. Hi, Obi! Van Ken, Obi? A lányom már regen akarna Barbie-ja mellé egy Kent. Lassan ő maga lesz a Barbie, és egy élő Kent küldhetsz neki. Nincs még Ken, de van egy magyar Barbie, a 003/3-as. Nem tudok elmenni a közös medvevadászatra, mert most csapunk le rá. Értem. Hű, a cáratyuska Mandani. Én is ott akarok lenni. Ha Adrica ügynököt egyszer megláthatnám. Ügynökeim szerint nagyon szép és intelligens. És olyan rafinált, hogy még egy fotót sem tudtak róla készíteni. Mit adjak érted neked cserébe? Egész Szibériát odadom. Lassan a testel. Ő az enyém, de eljöhetsz megnézni az action-t. Már ölök is a gepemre, és ott vagyok. Jó napot kívánok! Szeretném a vízumkérelmemet megkapni. Ön a magyar állampolgár? Igen. Minden rendben? Természetesen. Csak ön most már a fogjunk. Minden ajtót bezártunk. Innen nem menekülhet. De miért? Majd mindjárt megtudja. Minden esetre nem illem magát, mert ami önre vár... Happy birthday to you!